Sziasztok! Nemrégiben sikerült megszereznem a kereskedelmi pilóta engedélyemet, amivel egy 3 éves intenzív tanulási időszak zárult le az életembe. Szokás szerint megosztom veletek a részleteket a gyakorlati képzés kapcsán. Az elméleti részéről már láthattatok egy videót, de még mielőtt beleugranénk a részletekbe, szeretnék pár alapvető dolgot tisztázni, mert biztos, hogy felmerül bennetek ez a kérdés. Kinézetre maga az engedély az pontosan úgy néz ki, mint egy magánpilóta engedély, egyetlen betű a különbség, semmivel se díszesebb, és valójában egy elvi lehetőséget ad csak a hivatásos munkavégzésre. A konkrét munkavégzési lehetőségeket az engedélyben felsorolt jogosítások adják, és azért az látszik, hogy az én jogosításaim mellé még újak is kellenek ahhoz, hogy én munkát végezhessek. Nem kerülök nagy gépre, nem fogom megváltoztatni a csatornának a leírását. Nyilván felmerülhet bennetek, meg bennem is, hogy és akkor valójában ez megérte? Most akkor örülünk? És a válasz az az, hogy az eredeti célkitűzés ugye az volt, ezt a korábbi videóban már elmagyaráztam, hogy tanulhassak valami újat a repüléssel kapcsolatban, ami érdekes, ezt az új tudást pedig megtarthassam érdekes feladatoknak a végrehajtásával. Ebből igazándiból az első rész teljesült, a második az nem. Tehát a klasszikus félig tele, félig üres pohár esete forog fenn. Most, hogy a legfontosabb dolgokat áttekintettük, belemennék jobban a részletekbe. Kezdjük hát az időrenddel. Itt láthatjátok, hogy a hetekben számított időrend az hogyan alakult. Ez egy kb. 6 hónapos időtartam, ami jó alaposan átfedésben volt a COVID-19, illetve a vírus által okozott határlezárásokkal és kiállási korlátozásokkal. Elsőként belekezdtünk a 152-es típus képzésbe, nem sokkal utána belekezdtünk a kereskedelmi képzés bevezető feladataiba, utána viszont hamar rájöttünk, hogy nemzetközi útvonalat szeretnénk repülni, amit viszont nem tudunk a határzárak miatt, ezért áttértünk az alapműszeres képzésre, végül több hét várakozása után, majdnem 2 hónap üres járat után sikerült megrepülni egy nagyon hosszú, de nagyon szép nemzetközi útvonalat. Ezek után sikerült befejezni a CPL tematikának a befejező feladatait, belevágtunk a komplex repülőgép képzésbe. Ekkor történt az, hogy nekem meg lett a vizsgára jelentkezéshez szükséges 200 repült órám, illetve ezek után befejeztük a komplex repülőgéppel egy újabb nemzetközi útvonalat, felterjesztett az oktatószervezet vizsgára, és megtörtént a hatósági vizsga. Az időrendben elölállt a C152-es típus átképzésem, én nagyon sokat repültem Diamonddal, Cessnákkal egyáltalán nem. Kezdtem egy elméleti felkészüléssel, átnéztem a légüzemeltetési utasítást, és írtam magamnak egy ilyen kis gyakorló programot, amivel a különböző ellenőrző listákat tudtam memorizálni, a különböző eljárási sorrendeket a repülőgép kiszolgálásához. Amikor beleültünk a repülőgépbe, igen, hamar kiderült, hogy sokkal jobban kormányozható az orrfutója, masszívabb is, tehát egy elég kis mokány repülőgép. A szarvkormányról az a benyomásom támad, hogy értelemszerűen jóval nagyobb kitérésekkel lehet dolgozni a Cessnákon, tehát mind a csűrő, mind a magassági kormány nagyobb kitérésekkel dolgozik, viszont van holtjátéka, amihez azért nem olyan könnyű hozzászokni. A felső szárnyas kialakítás az értelemszerűen zavarja a kilátást, de ettől függetlenül nagyon szép a kilátás még ebből a repülőgépből is, viszont a fordulóknál, illetve például az átesési gyakorlatoknál azért jobban zavaró, hogy takarja a horizontot adott esetben, ami viszont az előnye mindenképpen, hogy jobban árnyékol a napsütés elől, tehát nem melegszik fel a pilóta fülke olyannyira, mint a Diamondoknál. Érdekes összehasonlítás, hogy a gázkar és a keverékszabályzókar a Cessnákon a műszerfalból jön ki, és könnyebb rajta összekeverni első körben, gyakorlat nélkül a gázkart, illetve a keverékszabályzókart, erre oda kell figyelni. A Cessnákon érdekes módon a keverékszegényítést tiltja rajtuk az üzemeltető. A Cessnáknak az utazósebessége, hatótávolsága és a teljesítménye
jellemzően alacsonyabb, mint a Diamondoké, tehát lassabban és többet fogyasztva jutnak el ugyanoda. Mielőtt még belemennénk a CPL képzésnek a részleteiben, egy fontos koncepcionális tévedésre szeretném felhívni a figyelmeteket. Én ugyanis abból indultam ki, hogy a CPL gyakorlati képzés az tulajdonképpen csak egy erősebb PPL képzés, pontosabban, jobban odafigyelve angolul nemzetközi útvonalakkal. Ehhez képest a valóság azért teljesen más mutatott, mert az volt a lényeg, hogy az addigi komfortzónámból mozdítson ki a képzés, tehát repüljek pontosan és biztonságosan úgy, hogy időkényszer van, mert a tulajdonos sürget, mint számára minden perc pénzkirobás, repüljek bonyolultabb időjárási körülmények között is, mert erőltetni fogja a útért fizető megrendelő bonyolultabb feladatokat, lehet, hogy hobbi pilótaként nem szeretnék bizonyos feladatokat felvállalni, ez a kiváltsága egy hivatásosnak nem feltétlenül adódik meg, illetve mindez komplex repülőgéppel, tehát behúzható futóval, állítható légcsavarral, ami azért bonyolítja a repülőgép kiszolgálását, és a figyelmet is jobban megosztja a repülés, illetve a repülőgép kiszolgálása között. Akkor nézzük tehát, hogy mik voltak a CPL gyakorlati képzéssel kapcsolatos tapasztalatai. Az egyik legérdekesebb megfigyelés az volt, hogy az elméleti képzésnek nem sok köze volt a gyakorlatihoz, nem volt rá szükség. A másik ilyen érdekes meglátás az volt, hogy ezen a szinten már az oktató partnerként kezel, elvárja, hogy önálló legyél, önállóan készítsd el az utat, csapatmunkában fel tudod őt használni, és segít is, de az egy alapelvárás, hogy akkor te jelölt ki, hogy mit segítsen, mibe segítsen, tehát hogy te irányítsd az eseményeket, ne pedig csak egy ilyen ártatlan növendékként üldögélj és várt, hogy evőkanállal diktálják beléd a tudást. Az egy nagy tapasztalat volt számomra, hogy milyen durván és milyen meglepetésszerűen tud egy repülőgép átesni, hogyha teljes gázon emelkedésben történik mindez, és ez mennyire más az alapgázon történő átesésekhez képest. Szintén jó tapasztalatom volt a gyakorlati képzésben, hogy belekerültek olyan feladatok is, amelyek az oktatói, illetve a vontatói képzésből lettek átemelve, illetve jó volt az, hogy megtehettem azt, hogy nemzetközi útvonalakat tervezhettem és repülhettünk le együtt a képzés részeként. Emellett azért nagyon sok nehézséget is okozott ez az elvárás a nemzetközi útvonalra, mert a pontos navigációs üzemanyag és teljesítmény számítások nagyon igénybe veszik az ember idejét. 152-esre nagyon nehéz volt alkalmas IFR útvonalat tervezni, mert nem tudnak elég magasra emelkedni, nincs tartalékuk, jegesedés esetére nehéz kitérő repülőteret találni számukra, amelyeket még az üzemanyagukkal el tudnak érni. Szintén az IFR műszerezettségi előírások nagyon változatosak országonként, egyáltalán nem olyan egységesek, mint VFR-ben, és ráadásul még belefutottam egy olyan hibába is, amit még a nagy szakértők se igazán tudnak mindig megmagyarázni, hogy az IFR minimum magasságokra való repülési terv esetén időnként az Eurocontrol rendszere teljesen értelmetlenül és hibás utasítja vissza a repülési terveket. Akkor pár szót a számomra kötelező alapműszerrepülő modulnak a tanulságairól. Alapvetően a cél az, hogy ne halljon meg az ember, ha felhőbe kerül. Itt azért nem csak arról van szó, hogy ne halljon meg, hanem hogy az irányítói irány, illetve magassági utasításokat végre tudja hajtani, akár egy időben is, tudjon irányra fordulni és emelkedni. Nem arról van szó, hogy bízni kell a műszerekben, hanem a műszereket értelmezni kell, a műszereket folyamatosan ismétlődő módon figyelni kell, és ezeknek az értelmezése után, hogy látjuk, hogy mit csinál a repülőgép, a megfelelő kormánymozdulatokra le kell tudni fordítani. Itt nagyon jellemző az az elvárás, hogy minden műszert használni kell, induláskor le kell mindegyiket ellenőrizni, hogy jól mutatnak-e, logikusan mutatnak-e, mert repülés során felmerülnek kérdések, hogy jól mutat-e a műszer, azt ott már nagyon nehéz kitalálni, és nagyon nehéz úgy megoldani egy bonyolult helyzetet műszeres körülmények között, hogyha az ember elmulasztotta a megfelelő ellenőrzéseket az elején.
Érdekes tapasztalat volt, hogy a műhorizont, bár egy nagyon-nagyon fontos műszer, azért elég picibe sűríti össze a virágot, tehát önmagában kevés, mert nem lehet pontosan megmondani, hogy akkor a pályaelhajlási szöged az 5 fok, vagy 6 fok, vagy 8 fok, ez igazándiból csak a varióból fog látszani. Hasonlóképpen a bedöntés szögét sem nagyon könnyű megbecsülni pusztán a kis repülőgép sziluettről, és ott a műhorizontnak a felső részét kell nézni, ahol egy szögskála mutatja, hogy egyébként milyen bedöntési szögben van a repülőgép, mihez van közel. De az sem teljesen pontos, tehát egy alapvető fordulót, a 2 perces fordulót, standard rate turn-t, azt mindenképpen az elfordulási jelző alapján kell csinálni, ehhez kevés a műhorizont. A manőverektől függ egyébként a műszerek figyelésének üteme és sorrendje, tehát más sorrendben nézi az ember az emelkedés közben, forduló közben, vagy egyenes vonalú vízszintes repülés közben a műszereket. Minden eltérést korrigálni kell, még időben, az illúziók nagyon erősek, hiába mondogatod magadnak, hogy de akkor is a műszerekre hagyatkozok, ha egy pillanatra leveszed a szemed a műszerekről, akkor a középfüled azonnal be fog avatkozni, és olyan kormánymozdulatra fog kényszeríteni, ami nem a műszereknek megfelelő, tehát ami ösztönösen jön. Nagyon finoman kell vezetni a repülőgépet műszeres repülési körülmények között, műszeres körülmények között ez itt maximálisan 30 fokos bedöntést jelent, illetve 500 láb per perc süllyedést. Minden olyan manőver, ami ennél nagyobbat igényelne, az illúziók kialakulását segíti elő. Termikes időben, amikor ugye a gépet dobálják a termikek, az összetett manőverezés nagyon fárasztó tud lenni. Tehát az folyamatosan mindent korrigálni kell, úgyhogy ott gyakorlatilag 1 óra alatt zokni lesz az ember agyából. A jó oldalát is azért elmondom, hogy a műszerekkel történő helyrehozás szokatlan repülési helyzeteknek az azért ad némi önbizalmat. Én kaptam lehetőséget az alapműszerrepülésen felüli, tehát az eljárások gyakorlására is, itt az ILS megközelítési eljárásokról van szó. Beszéljünk egy kicsit magáról, arról a repülőgépről, amivel a vizsgát el kell végezni. Nem 152-essel kell vizsgázni, hanem egy jóval nagyobb és erősebb 182-es Cessnával, aminek behúzható futóműve van és állítható légcsavarja. Itt is a szokásos kezdés volt a részemről, tehát a légiüzem átolvasása, illetve az eljárások memorizálása. Első meglátás, hogy nagyon magas a műszerfal, szerencsére hagyományos műszerekkel van ellátva a repülőgép, illetve nagyon jó az ergonomiája a műszereknek is, illetve beállítható az ülés, tehát elég közel ültem a műszerfalhoz. Az állítható légcsavar, illetve a keverékszabályozás logikája már ismerős volt korábban előttem. Ami meglepett nagyon, hogy mivel gyorsabb a repülőgép, ezért minden gyorsabban történik, fejben még előrébb kell járni a repülőgép előtt. Nagyon komolyak a sebesség miatt a kormányerők is, tehát minden változást ki kell trimmelni azonnal. Légerőtanilag, aerodinamikailag hasonlít a kis testvéréhez, viszont érdekes módon a nagy vízszintes vezérsík és oldalkormányfelület miatt az oldalszélre is érzékenyebb. A számomra meglehetősen aggasztó futómű ellenőrzés, az több ponton ismételt eljárás, 3-szorosan van túlbiztosítva, úgyhogy azt viszonylag elég jól be lehetett gyakorolni, hogy mind a 3 ponton ellenőrizze az ember, hogy kint van a futómű leszállás előtt, illetve azért azt megjegyezném, hogy bár tényleg egy nagyon jó általános állapotú repülőgépről volt szó, pont az én időmben, amikor én tanultam rajta, illetve vizsgáztam rajta, azért voltak zavaró műszaki problémái ennek ellenére. Hogyan zajlott a gyakorlati vizsga? Érdekességképpen elmondom, hogy személy szerint ugyanaz a vizsgáztató lett kijelölve a hatóság részéről, akinél 7 év először az első vizsgámat csináltam. Ő ezt nem tudta, én viszont emlékeztem rá. Látván, hogy viszonylag kevés volt a repült időm a komplex repülőgépen, ezért én még a megelőző 2 napban 2x2 órát rászántam, hogy a földön gyakoroljam a kiszolgálási mozdulatokat a vizsga előtt, csak a repülőgépben ülve.
A vizsga napján igen erős széllökések voltak az időjárás előrejelzésben. Látható, hogy meghaladták a 25 csomót is az előrejelzett széllökések, és tényleg a mérések is mutatták, hogy időnként 28 csomós, részben oldalszeres lökések voltak. Érdekességképpen igyekeztem kimenni fél órával a vizsga időpontja előtt, hogy a repülőgépet feltétlenül át tudjam nézni nyugodtan. Ehhez képest egy félreértés miatt ez már fél órás késésnek számított, úgyhogy egy kis izgalommal indult a vizsga, de megoldottuk. Amitől leginkább tartottam, hogy még csak be se tudom indítani a repülőgépet, mert azért ezeknek a Lycoming motoroknak azért nem olyan egyszerű az indítása, meg nem mindig olyan triviális. Ezzel nem volt gond, beindult a repülőgép, jól sikerült az idegen repülőtéri leszállásom is, pedig ott is 18 csomós szél mellett 24-es lökések voltak, körülbelül egy olyan 30-40 fokos oldalszél komponenssel. 2 kisebb navigációs tévedésem volt, amikre önállóan rájöttem és javítottam, tehát nem lett szóvá téve, illetve volt egy nagyon kényes helyzet, mert a kényszerleszállási gyakorlatnál volt sebességünk ugyan, de látszott, hogy azzal a fékszárnnyal, amit én kitettem, már nem fogom tudni beérni, tehát én engedélyt kértem az oktatótól, hogy visszacsukhassam. Ez egy nagyon szokatlan és egy nagyon kockázatos eljárás. 2-szeri ellenőrzéssel végül is megkaptam rá az engedélyt, visszacsuktam a fékszárnyat, és így be tudtunk siklani teljesen normálisan. És az volt a mondás, hogy kényszerhelyzetben, ha szükséges, akkor olyanokat is meg lehet csinálni, amiket egyébként nem enged a normál repülőgép kiszolgálási eljárás, csak megfelelő körültekintéssel tegyük azt. Tehát ne pánikszerűen, hanem akkor tényleg ellenőrizzük le, hogy minden feltétel adott ezekhez a lépésekhez. Na és akkor térjünk rá, hogy ez mennyibe fájt ez a képzés számomra. Ez 2.200.000 forintba fájt. Itt láthatjátok, hogy az elméleti része, itt beleszámoltam az elméletet is, tehát az elméleti része az viszonylag olcsó volt, ott nagyon sokat kellett igazándiból nekem időt áldozni rá. A gyakorlati része értelemszerűen a repülések miatt drágább volt, illetve a képzési díjban nincsenek benne a vizsgázáshoz szükséges gépbérleti díjak. Mi az, ami nincs benne? Nincs benne ezek között a költségek között az első osztályú egészségügyi alkalmasságnak a többletköltsége a 2-eshez képest, nincs benne a vizsgára jelentkezéshez szükséges repült óraszám elérésének a költsége, és természetesen a saját befektetett időmnek a költsége. Felmerülhet bennetek, hogy akkor én biztos milliárdos vagyok, és akkor persze, hát én kicsengettem, hát mi sem egyszerűbb. Hogyan lehet ennyi pénzt összegyűjteni rá? Igazándiból nekem a főállású munkahelyemen azért anyagilag is megbecsülnek. Az ott kiemelkedő teljesítményekért kapott jutalmakat, azokat félretettem ezekre a célokra több éven át, illetve azért nem azt sem felejteném ki, hogy nekem van egy másodállásom is, ahol szabadságom során gyakran dolgozok, tehát onnan is van egy kis mellékkeresetem, amit visszaforgathattam a repülésben. Na ennek fényében akkor hogyan tovább? Hát a jelenlegi helyzet az, hogy a Covid-19 miatt óriási túlkínálat van a pilótákból kisgépes területeken is. Én úgy látom, hogy a jelenlegi helyzetben egy munkalehetőség az leginkább kapcsolatok és ismerettség kérdése, tehát ott kellene lenni a reptéren és besegíteni és csinálni dolgokat, mielőtt még az ember munkalehetőséget kap. Úgyhogy a fentiekből egyelőre az körvonalazódik, hogy maradnom kell a hobbi repülésnél, amit nyilván igyekszem sokkal igényesebben csinálni, hogy ne felejtsem el az eddig tanultakat. Az is biztos, hogy én mindig büszke leszek arra, hogy emelt szinten tanultam a repülést, és emelt szinten is sikerült teljesítenem. Amire gondolok, néhány hasznos továbbképzés még szóba jöhet, tehát itt a 172-es típusnak a megszerzése, illetve az útvonali műszeres eljárásoknak a megtanulása, tehát ez még így feldereng a horizonton. És akkor legyen itt az utolsó kérdés, hogy mit tennék ma, ha most kezdeném, hogy ugyanezt csinálnám-e. Valószínű, hogy én ugyanúgy belevágnék.
nem bántam meg semmit. Hiányozna az életemből, hogyha ezt az időszakot nem küzdöttem volna végig. Az is beigazolódott így utólag, hogy jó döntés volt, hogy a CPL-t választottam, és nem az ATPL-t, bármennyi győzködés ellenére. Viszont az alternatívaként, ha valaki ugyanilyen gondolkozik, azért most már tudnám ajánlani magabiztosan a tapasztalat birtokában, hogy elméleti vizsga helyett el lehetett volna olvasni csak a szakirodalmat. Tehát az ember vesz egy ATPL könyvet, vagy digitálisan letölti, akkor azt elolvasva nagyon sok érdekes dolgot tanul belőle, és nem kell szenvedni az elméleti vizsga értelmetlenségével, illetve azzal, amit ugye korábban már bemutattam, hogy körülbelül a kérdések 70%-a az teljesen felesleges egy aktív pilóta számára. Illetve ezzel kapcsolatban az is egy pozitív tapasztalat, hogy a gyakorlati képzést azt el lehet végezni úgy is, hogy az embert nem megy vizsgára, ettől függetlenül a tapasztalata az megmarad, tehát nem attól lesz az ember jobb pilóta, hogy levizsgázott valamiből, hanem abból, hogy elvégezte a képzést és megtanulta a megtanulni valókat. Tehát annak, aki nem szeretne kínlódni az elméleti képzés borzalmaival, az simán megcsinálhatja azt, hogy inkább csak utána olvas a megfelelő könyvekben, tehát egy ATPL könyvben az elméleti tudnivalóknak az bőven elég, és akkor megcsinálja a CPL gyakorlati tanfolyamot. És akkor, ha nem akar vizsgázni, akkor ettől függetlenül még sokkal jobban magánpilótaként is, sokkal magasabb szinten, sokkal jobb tapasztalatokkal felvértezve fog tudni repülni. Nos, akkor gyakorlatilag ennyi lett volna az én kis összefoglalóm. Remélem, hogy hasznos volt. Ha van kérdésetek, akkor nyugodtan kérdezzetek a videó alatt, és megpróbálom megválaszolni. Kívánok nektek jó tanulást, jó repülést, pihe-puha leszállásokat. Sziasztok!